sorozatnak, a film elkészítésének az ötlete? Hát Köncei Csabának köszönhető. A Telnesek dokumentumfilmünket mutattuk be, akkor mondta, hogy ne, ezt, hogyha most nem csináljuk meg, akkor nem lesz akkor alkalmat megcsinálni. Hát mi inkább pihenjünk még egy kicsit. Aztán meg neki is fogtunk utána rögtön, és megcsináltuk. Hogy esett a választás erről főszereplőre, vagy hogy mi szerint választottatok? Rengeteget jártam el ilyen gazdákhoz, beszélgettem velük, segítettek. Vannak ilyen területi szerződéskötő emberek, mint Szigeti Kálmán, aki segített abban, hogy még gazdával, és akartam, hogy legyen egy Szentgyörgy és egy Kézdi, mert inkább felső háromszéken termesztettek több cukorrépát. Még volt egy kis gazda is, akit aztán... Igen. Sőt, még sokáig forgattam még egy kis gazdával, egy fiatallal, aztán végül csak a Fotósi mellett döntöttem. Nehéz kiválasztani azt a személyt, aki egy dominiumot képvisel, de úgy gondolom, hogy megfelelő személyek voltak, tehát eléggé karakteres személyek voltak, és valóban értették a szakmáját. Tudták, hogy hogyan kell cukorrépát termeszteni. A gyár részéről viszont meg Köncei Csaba adott egy telefonszámot ennek a Marinescu mérnöknek, aki már a 10. vagy a 8. cukorgyár bezárásánál asszisztált. Ő viszont neki lelki ügye volt a cukorgyár, ez látszik a filmben is, hogy ő azt szerette volna, hogy a cukorgyárak működjenek tovább, a gazdák termesszenek cukorrépát, és az emberek egyenek romániai cukrot. Ő ezt szerette volna, viszont sajnálta ő is, hogy ez a cukorgyár is bezár. Azért az megdöbbentő volt a végén olvasni a számot, hogy 33 cukorgyárból egy maradt az országban, azért jelentős leépülés. Hozzátennék, hogy kezdtem, hogy nem sikerfilm ez. Ez tulajdonképpen a második nem sikerfilm, a Telneseknél, és pont egy ugyanilyen felirat van a végén, hogy mi történt itt a 30 év alatt. És száraz számadatok van, és megdöbbent, amikor szembesülsz, hogy hány cukorgyár volt, hány hektárban termesztettek, és a Telneseknél ez ugyanígy. De ezt valahogy mindenki tudja, hogy hány gyár zárt be, nem csak a cukorgyáron történt ez meg, de valahogy nem akarunk ezzel foglalkozni, és örülök, hogy Leventével legalább ezt a 30 évnek ezt a részét is valahogy, de ez is történt itt az utolsó 30 évben. Nehéz filmet készíteni erről, de valahogy úgy gondolom, hogy ezt meg kell tenni. Igen, ez kordokumentum. Székelyföldön, de Kovászna megyében a kommunizmusban sokkal több cukorrépát termeltünk, mint burgonyát. Pedig azt mondjuk, hogy felső háromszék a burgonya termesztésnek a hazája, és nem igaz, mert a cukorrépából sokkal többet termesztettünk, mint fityókából, burgonyából. Ezt a beszélgetést ezt úgy szállom, hogy én nem akarok kérdezősködni, mert én ezen a területen eléggé járatlan vagyok, vagy nem vagyok annyira jártas. Többen vannak olyanok, akik foglalkoztak ezzel, most is foglalkoznak. Hát
az egész történetnek én egy szenvedő alanya voltam, tehát én is részese voltam ennek, tehát azt mondom, hogy 17, 18, 19 és 20 nincs kifizetve nekem, botfalusi cukorgyárnak adtam a répát, akkor ebből mindent elmondtam már, azt hiszem. A másik, amit éppen a bemutató előtt megjegyeztem itt Tolpán, az én répám legutolsónak be a botfalusi cukorgyár, Miklósváron termeltem. És azóta volt? Már ott volt, hogy mondták, szeded, hozod, nincs már répa, mit feldolgozni. Mondom, most szedik, megy a répa. Na, tőlem ment az utolsó répa be. A rép az megérés, nagyon jó kultúra, még akkor is hals, és miért mondom ezt? Azért, mert ha későre vetjük is, lesz répa, így van Alpa? Így van. Már ha nem lesz eső, akkor is lesz répa. Akkor is lesz eső. Egyetlen egy kikáján és utána lesz a répa, többi a gazda mondja. És nagy is akkor kérdezem meg, erdővidéken egy hektár répa mennyi? 35-40 pontot ott a tévében. Beledeket mennyi jött ilyen? Hát tavaly volt 110 tonnás termés is nekem olyan hektár. Ez kemény. Átlag 85 tonna, de a 85 tonna az úgy jött össze, hogy valamikor június végén vettem a répát. Az 60 tonnát adott, csak sokra az átlag úgy kevesebb. De hogy történhetett meg 30 év alatt Romániában, de nem csak Romániában, mert Magyarországon, Csehországban, hogy ezek például egy évvel ezelőtt olvastam, hogy a legrégibb cseh cukorgyár bezár, ami 1800 előtt még Botfalusi 1860-ban készült cukorgyár, ugyanígy megszűnt, hogy mi történik, hogy mindenhol itt Kelet-Európában ezek megszűntek, vagy ezen el kell gondolkodni, hogy miért. Magától értelemszerű minden. Tehát mi kell fogyasszunk. Mi kell fogyasszunk. Az energiánkat el kell vigyak valaki, és sem megyünk. Romániának 500 000 tonna volt a cukorfogyasztása. Tehát ennyit fogyasztott Románia körülbelül akkor is, és most is. Annak idején ugye az volt a stratégia, hogy termeljük meg, amit fogyasztunk, és ha kell, akkor még exportálunk is. Na ez össze is jött a 33 és a 250 000 hektár cukorrépa területtel, ez össze is jött, mert 88-ban, 89-ben több mint 100 000 tonna cukrot exportáltunk, és meg volt a szükséglet. No, de utána jött a rendszerváltás, most már tudjuk mindegyen, hogy mi volt, hogy volt, és akkor a gyáraknak egy része bezárt, egy másik részét pedig eladták. Többek közt én is egy ilyen gyárnak dolgoztam, és ezért ismerem a történetet. Tehát miután eladódtak a gyárak, utána termeltünk cukorrépát az ország, de már korán sem annyit, amennyit az előtt, mert nem érte meg. Tehát nem érte meg a termelőnek, nem volt arra a cukornak, és utána jött egy nagy csapás, úgymond, mind a dinoszauruszoknál, jött egy Európai Unió. És az Európai Unió kitalálta azt, hogy a tagállamok mennyi cukrot termelnek, az túl sok. És azt nincs hova eladni. Mert azt, hogy eladják, az Unióban már nem lehet, és ki kell vinni az Unión kívül, ott meg nehéz volt eladni. És akkor jöttek egy olyan ötlettel, hogy gyerünk, támogassuk azokat a gyárakat és országokat, akik bezárják a cukoriparukat. És erre szubvenció volt, úgynevezett szubvencionálták ezt a dolgot. A másik kérdés, hogy honnan lett cukor? Hát cukor onnan lett, hogy az Unióban más tagállamok többet termeltek, azt ott az itteni cukorgyárak és cukorkereskedők, már nem csak cukorgyár van, hanem cukorkereskedő is, azt importálta és ellátta a piacot. Ez volt az egyik forrás. A másik forrás az pedig a nyers cukor. Tehát az Unió, és ugye az uniós tagállamokban vannak olyan országok, akiknek voltak gyarmatai. Azokon cukornádat termeltek, és akkor, hogy azt ott a cukrot behozzák, akkor nyers cukor formájában az Unióba bejött egy úgynevezett kontingens, amit beengedtek kontrolláltan, és elosztották azok között, akiknek volt licence nyers cukrot feldolgozni. Botfalunak nem volt. Például a románi gyárnak
volt. És akkor Romániában, tehát a cukorrépán kívül és a fehér import cukor kívül lett cukornakból előállítva cukor, és az pótolta azt a hiányt, azt a deficitet, amit az ország fogyaszt. Elég keserű ez a cukor dolga, és a termelőket is eléggé úgymond becsaptak, meg megjárattak, tehát... Nem, én mondom, tehát szenvedőlanya voltam, mint hogy elmondtam, de a termelők között, aki az utolsó percekben ott a Botfalusi kultúrházban van az egész esemény, az a Kopasz, Bajszas, Troj, Cseudzsen nevezetű, aki az utolsó évben ki volt nevezve, mint adminisztrátor, Specia. Ő, aki egy igazi vérbeli gazda, hát mindenki bizalommal fordult a gyár felé, na hát ha Trojcs van, és ő az adminisztrátor, akkor minden nagyon jól fog történni, és 2020-ban termeltük a répát, amikor azt mondták, hogy mindenkinek 80%-a cukorba ki fogják adni. Tehát volt a termelt cukormennyiségre egy garancia, ami a gazdáknak a kusztódiájába került, mit tudom én, hogy milyen törvényes dologokkal, amikor mondták, hogy no, szólítottak telefonon, Benedek, lehet jönni cukorért, 80%-at adjuk. És mondtam, hogy megyek majd jövő héten, mikor felhívtam, na akkor mennek, sajnos nem. És mi történt? Egy éjszaka a gyárraktárjából az összes cukrot kitakarítottak. Igen, ennek a gyárnak a tulajdonosa az egy ilyen brassó figura kezében volt. Nem is láttuk mi az egész forgatásra. Nem akartuk egy ankét filmbe bemenni. Szóval abban az esetben egy ankét filmet készíteni. És én nem, szóval inkább, hogy mi történik, mi lesz a sorsa a kistermelőknek, mi a sorsa, a gyárnak, a mérnököknek. Sajnos egyetlen egy dolog, amit én személyesen hiányolok, az, hogy a gyári munkásokat az például nem lehetett megszólaltatni. A gyári munkások azok sokkal jobban Levente próbálta beszélni, hogy valahogy felvenni velük a kapcsolatot, kamera előtt egyszerűen féltek, mert abban az esetben, ha megjelensz egy ilyen, akkor félnek attól, hogy kirúgják őket. Akinek van földje, a földet nem tudják elvenni tőled, ha megtermeszted azt a cukorrépát. A gyári munkások azok egy rosszabb helyzetben vannak, mert félnek attól, hogy kirúgják őket. És emiatt szerintem nehezebben ebben őket is szeretni, jó lett volna egy olyan sorsot is bemutatni. És visszatérve arra, hogy eladták a cukrot, hát ez a Tártnálga azért vásárolta meg ezt a gyárat, hogy hasznot húzzon belőle, és amíg tudott, hasznot is húzott, ezért nem lettek kifizetve a termelők. Amit ezek megtermeltek a termelők, ő azt gyorsan pénzét tette, eladta, és mikor már nem lehetett tovább, akkor bezárta a gyárat. Én értem, de ott volt az egyesület, aki tényleg képviselje a termelők érdekeit. Volt egy egyesület vezető, Becsek László, aki egy olyan karakteres személy volt, hogy amikor egy gyűlést összehoztak, pont ilyen csend volt, senki nem beszélgetett. Amikor ő lemondott az egyesület vezetői tisztségéről, és átadta egy, nem jut eszembe most hirtelen neve, egy valaki Brassainak, hát úgy képzelje, a nagy terem, a Vadrózsa kézdivásárhely, ott igen. Síri csend, minden hallatszott, egyedül az ő hangja hallatszott. Amikor átvette a másik vezető, az új vezető, attól a perctől többet semmit nem lehetett hallani. Ő mondta az övét, de mindenki beszélt össze-vissza. És azóta a termelőknek az érdekei nem lettek képviselve. Annak idején, mikor idejöttek a dánok, meg az osztrákok, meg mindenki, akik ezeket a gyárakat, az elsőket építették, azok ugye azt a helyet keresték, ahol a legjobb a cukorrépának. Na, Erdély az egyik legjobb a cukorrépának. És ez azért van így, mert a cukorrépának azon kívül, hogy csapadék kell, meg napsütés, ahhoz, hogy a cukorrépa cukrot gyűjtsön, ahhoz neki ősszel hideg éjszaka kell és meleg nappal. Na, ez egyedül itt van. Tehát ez nincsen Moldvában, ez nincsen délen, ez nincsen nyugaton, ez nincsen
Pécskan, tehát ez itt van, és most is, hogyha megnézzük a répának a cukortartalmát, amit innen Erdélyből küldünk, és amit például Románban van, tehát óriási különbség van százalékban. Én annak a nagy multicégnél, amelyiknél dolgoztam, amelyik a románi cukorgyár, az Németország, Csehország, Magyarország, Szlovákia, még Ukrajna, Moldvában is ott vannak. Óriási veszteségeket írtak. Tehát olyan is volt, hogy egy évben 10 millió euró, 8 millió euró veszteség. Na ezt tett kibírni csak úgy tudta egy cukorgyár, hogyha ezt valahonnan hátulról meg tudta finanszírozni. Ezek meg tudtak finanszírozni, ezért tudtak életben maradni. Bottfalunak az alacsony technológiai, hát ilyen gépek, amiket ott láttunk, tehát ezek múzeumi darabok, tehát ilyen gép nem volt Románban 2001-ben, amikor én oda kerültem, tehát ennél modernabb technika volt már, és utána csak újítottak, csak fejlesztettek, és azért tudott az költséghatékonyan megmaradni. Ez így van. Ez így van. De viszont ha egy olyan országban él az ember, ahol mondjuk ezeket a dolgokat nem védi, akkor azok tönkre mennek, ez biztos. Akármilyen ipar, szóval ez egy gazdasági dolog, hogy ha te nem véded a saját iparágadat, akkor azokat, ha szabad piacnak kiszolgáltatod, abban az esetben kész, annak vége van. És ezt nem védte az ország? Tessék? Ezt nem védte az ország? Tehát... Hát egész Kelet-Európában nem védte az ország. Például az Egyesült Államok az 1800-as években, amikor kevésbé volt fejlett, mint Anglia, akkor minden angol árut olyan vámot tett, hogy védje a saját iparát, hogy nehogy tönkre menjen. És az 1800-as években Amerika nagy vámokat, mert Anglia fejlettebb volt iparilag, mint minden. És akkor ő föl tudta fejleszteni a saját iparát. Tehát itt, mikor megalakult ez a közös piac, akkor kezdődött ez, hogy ki, hogy mennyit termel. És még volt egy nagyon fontos háttéri egyezmény, az, hogy a dél-amerikai országok ugye óriási mennyiségben vágják ki az erdőket. És azért, hogy ők azt mondták, hogy valamiből meg kell éljenek. És azt mondták az Unió, hogy hát akkor valahogy kapjuk meg azt, hogy mi segítsünk nektek. Akkor megveszünk tőletek, inkább termeljetek cukornádat, és vesszük mi tőletek a nyercukrot. És ez volt, hogy óriási nagy mennyiségű nádcukor kellett bejönni az országba, azért, hogy mentsék az erdőket, az Amazonas erdőket. És zárójelben, hogy vegyék meg az Európa által termelt technikát otthon. Tehát a német autókat, meg a német piac, amit termelt, azt tudja eladni oda. Ez volt a csere része. Tehát ők beengedik az európai árut, mi megveszünk a cukornádat. Ezért kellett bezárulnak a cukorgyár. Igen, de például Németországban és ezekben az országban, ahol nagy volt a cukorépa termesztés, akkor ők hamar léptek, és helyettesítették ezt azzal a silókukoricával, amiből biogázt állítanak elő. Tehát nagyon nagyot lendült a biogáz üzem, ezekben az országok biogáz üzemek által előállított energia termelés, és azokat a földeket, tehát mikor nem kellett cukorrépát, akkor elvették Sőt, a biogáz üzemeket cukorrépával is üzemeltetik. Amikor a háborús helyzet beállott, akkor már látszott akkor, hogy nem olyan könnyen jöttek be az importok az országba. Mi fog az ország, hogyha véletlenül nem kap, mit tudom, az Unió megszűn, nem kap, el fogja látni maga a cukorral, hogy nem az Unió, Románia. Az Unió jelenleg el tudja látni maga a cukorral, mert óriási kapacitású gyárak vannak Németország, Lengyelország, Hollandia, Belgium, Franciaország óriási nagy termelő és exportőr. És a másik probléma, amit én látok, és a jelenben és a jövőről beszélve, az, hogy megint piac. Tehát jelenleg az történik, hogy a román gazdaságot nem tudom, hogy tudatosan-e, de valaki tönkreteszi azzal, hogy beengedi az ukrán exportot. 130 000 tonna cukor jött be az idén csak Ukrajnából, vámmentesen és mindenmentesen. Azért, mert náluk háború van. És a probléma az, hogy nekik lesz vagy 600-800 000 tonna cukruk, fölösleg, amit ők nem fogyasztnak, hanem
túltermelés van, amit el fognak adni, és hol fogják eladni? Az Európai Unióba. És a legtöbbet hol fognak eladni? Hát Romániába. Ma eladja Romániába 600 euróit a tonna cukrot, holott a piaci ára 920 euró a piacon. Úgyhogy, és ez befolyásolni fogja sajnos a répa árunkat és az egész mezőgazdasági jövőnket, mert az egyéb árak, tehát az inputok, fizetések, üzemanyag, növényvédőszer, műtrágya 2023-as szinten van, és a termékeinknek az ára 2017-es szinten van, tehát nincsen egyensúlyban, hogy ezt meddig bírjuk, nem tudom. Valahogy úgy van ez az egész, én úgy értettem, hogy itt Románia sokszor megpróbálja mondani Brüsszelbe az álláspontját, de nagyon nem hallgatják meg, és megmondják, hogy mit kell csinálni, meg se hallgatják, hogy mi mit akarunk. Nem vagyunk szervezettek. Tehát millió egyfajta érdekcsoportosulás van, tehát például a répánál is van Répatermelők Szövetsége, Répatermelők Federációja, az állatosoknál is mindenféle marhának van külön-külön egy érdekképviselete, de egy közös, ami mindenkit mozgat, és aki az egészet átöleli, nagyon nincsen. És akkor mi történik? Amelyik ebből a több ezer érdekképviseletből hangosabban megy a minisztérhez, amely pont van, már az is változó, akkor amelyik hangosabban kiabál, azt meghallgatják, amelyik meg kevésbé, azt nem. És annak ugyanúgy, mint itt a cukorgyárnál megígérik, hogy hónap változtatunk, és aztán, hogyha úgy lesz, ha nem jön a következő miniszter, és akkor azt kell megírni. Tehát egyről a kettőre nem látom, hogy haladnánk, pedig nagyon egyszerű lenne, mert van 9 millió hektár, egy euróval, 9 millió euró, tehát azzal már lehetne mozgatni több minden, de sajnos a tapasztalat azt mutatja, hogy mindenki csak panaszkodik, mindenki csak siránkozik, és egyre rosszabb a helyzet. Amikor legelőre Baróton kezdtem gazdálkodni, ugye én Bodosból jövök, akkor László Jóskának a földjébe termeltem 2 hektár cukorrépát, akkor léptem meg ezt az 50 áras dolgokat. Tehát a Barót szinten ugye egyszerű, 98-ban. 98-ban volt ez. És akkor kaptunk, hát akkor elmondom én, tehát akkor a profitot lehetett, hogy 1 hektár répának a profitjából, akkor 50 hektár földet lehetett volna vásárolni. Hát amikor a cukoripar a fénykorát ért a 80-as években, egész Európa szintről beszélve, akkor én jártam és dolgoztam osztrák gyárakba és cukorgyárakba, már ott képeztek ki engemet ide Romániába, és akkor az idősebbek, akik a 80-as, 90-es években répát termeltek, akkor az volt a mondás, nem az, amit ön mond, hogy mennyi hektár föld, hanem 1 hektár cukorrépán annyit keresett egy gazda, mint 10-20 hektár kukoricán vagy buzán. Tehát annyira jövedelmező volt, mikor a fénykorát érte a cukoripar egész Európában, és mikor az a több gyár volt mindenhol, akkor nagyon megért a cukorrépát. Erdővidéken, most erdővidéken, hogy mennyi répát termeltek? Hát én mondok, egy megközelítő adatot. Több mint 10 000 tonna. Mikor? Tehát a 90-es évek elején, 80-as évek. A kollektív... Igen. Tehát itt a begyűjtő központban ilyen mennyiségű répát voltak távolva. Több mint? Több mint 10 000 tonna. Hát akkor egyharmada megvan.